Sziasztok! Barsi Móni vagyok. Be fogom nektek most mutatni az általam kifejlesztett mókusszőr ecset használatát a műköröm díszítésben. Ahogy mondtam az előbb, ennek az ecsetnek a szőrszálai mókus szőrből készültek. Nagyon precízen állították elő, szinte szálonként van kézzel összerakva az ecset feje. Tűhegyes vége van, ezért lehet az ecsettel nagyon szép, vékony kontúrokat festeni, valamint van egy komolyabb, masszívabb tömege az ecsetnek, ami miatt alapozni, nagyobb felületeket lekenni, hátteret festeni, vagy satírozni és árnyékolni is tudtok egyszerre. Én kifejlesztettem egy saját, mondjuk úgy, hogy egy mozdulat technikát ezzel az ecsettel. Ugye, ahogy ismerjük a One Move technikákat, abból már tudjátok ti is, hogy két szint egyszerre veszünk föl az ecsetre, és egy mozdulattal tudunk az ecsettel kettő vagy akár több szint is felvinni. Ezt is látni fogjátok most ebben a videóban, és megmutatom nektek a mintát, amit most festeni fogunk. Ez egy hát szerintem tulipán. Próbáltam minél egyszerűbbre, 3 vonalból fog a virágfejnek a szirmai állni, vagy itt a 3 momentumból, és a levelei is egy-egy mozdulatból, ezzel az úgymond One Move technikával, ezzel a mókusszőr ecsettel. És akkor el is kezdem. Itt már előkészítettem egy sötét háttérre festett tippet, mély kekizöldet és feketét használtam. Ezt nyilván ugye, amikor műkörmöt csináltuk, akkor nem akrilfestékkel kell elkészíteni, hanem zselével vagy porcelánnal, valamilyen műkörmös alapanyaggal, géllakkal, bármivel, ami tartós tud maradni. Ugye azt tudjuk, hogy az akrilfestékek háttérfestésre, vendég kezére nem igazán működnek hosszú távon. Most kinyomom a festékeket erre a csempelapra. Én ezen dolgozom, erről veszem fel a színeket. A levelek festésével fogom kezdeni. Zöld és sárga akrilfestéket nyomtam ki, kicsit átnedvesítettem az ecsetet, és egyszerre belenyomom mind a két színbe, jobbra-balra mozdulatokkal fölveszem az ecsetre, és elkészítem vele az első levél mozdulatot. Mellé egy másikat. Olyan, mintha átcsavarodna a levél. Én ezt nagyon szeretem, ezt a mintát. De is még mellé teszek egyet, mint hogyha ez is tekeredne, ez a levélke. Látjátok, egy mozdulatból színátmenetes mintát tudtok festeni. Mondjuk ide is teszek egyet, ami itt folytatódik. Így, és nagyjából a háttér zöld-sárga levelezésünk meg is van. Körülbelül 5-6 vonalból. Aztán a tulipánnak az alap, mondjuk úgy, hogy szerkezetét festem meg. Alapvetően fehér színű lesz, és akkor egy korallpirossal fogom árnyékolni. Fölveszem a fehér festéket az ecsetre. Próbálok minél nagyobb fejű virágot csinálni, hogy itt a videón látszódjon majd jól nektek. Az első szírom. Lerakom a mintát is, hogy lássátok, ahogy haladunk. Ez egy második szírmocskája. És ide egy kis aranyos kis rákonyuló, mondjuk így.
kimosom az ecsetet. Picit ugye még nedves az ecset, vagy a minta. De mondjuk a 2 gyűrűsúlyra dolgozunk, én sokszor a gyűrűsúlyakat díszítem, olyankor elég szokott lenni az idő, mire az egyiket megfestem, átmegyek a másik kézre, azt is elkészítem, addigra az első gyűrűsúlyon már megszárad az alapozás, és tudok árnyékolni szépen. Most egy kicsit fújogatom. Jó, nagyjából megszárad, mire kinyomom a korallszínt, addigra már talán teljesen száraz lesz. Csak az ecset hegyére fogom fölvenni a festéket. És itt most az ecset szálainak az oldalát fogom igazából, első mozdulatnál a hegyét, aztán az ecset tömegének a mennyiségét fogom kihasználni. Ecset hegyére vettem föl a sűrűbb festéket, és innen belülről elkezdem felvinni a színt, majd egy gyors öblítés az ecsetre, és szépen ilyen árnyékszerűen összesatírozom ezzel a fehér háttérrel a korallszínt. Külső sziromnál is ugyanígy. Meghagyom szépen a találkozásnál a világos részeket, szinte csak a szirom külső részét árnyékolom, és ennél a kis lelógó sziromnál is ugyanezt, a tövénél külső szélénél erősebb. Megint kimostam az ecsetet, kitöröltem, és szépen össze satírozom, árnyékolom. Picit még, hogy élethűbb legyen a virág tetejébe is teszek ebből a piros színből. És ide még egy kis sötétet, úgy érzem, hogy az ott elkél. Középen fehéren hagyom a szirmot. Ide még a szélére egy pici pirosat. Jó. És most igazából az alapozása készen van, és az árnyékolása ennek a virágnak. Még a fehéret megerősítem itt középen. Élénkebb legyen. Kicsit szálazom is. És most keverek egy sötétebb színt. Pici, kevés feketét nyomok a korall piroshoz, hogy elmélyítsem a virágomnak a belsejét. És itt már azt a bizonyos kontúrozást is láthatjátok, amit említettünk.
Na, elkészült a virág, és megcsinálom a virágfejnek a szárát. Először egy világosabb zölddel, aztán egy nagyon pici feketét keverünk az eredeti zöldünkhöz, hogy egy markánsabb szín legyen, jól látható. Szárra. És akkor megcsináljuk a leveleknek egy kicsit az árnyékolását, egy nagyon picit, ugye sárga volt a széle, mint a fehérrel keverek egy még világosabb sárgát, és igazából csak tulajdonképpen megerősítem a széleit. Ettől ki fog élénkülni a levélnek a szélei, vonulata. És hogy látjátok, a tűegy miatt hajszál vékonyat is lehet vele húzni, és a vonal húzásánál pedig, ahogy rányomom, úgy lehet sötétíteni, vastagítani a vonalakat. Itt a csempén mutatok feketével egy vonalhúzási technikát, amiből látni fogjátok, hogy miről beszélek. Szépen fölveszem a festéket, és szinte levegőben húzom, utána érintem le, aztán lenyomom, és megint emelem föl az ecsetet. Úgy lehet vele hajszálvékonyból vastagat, aztán megint vékony vonalat húzni. Ezek a mozdulatok a mintáinknál a virágok körül lévő leveleket mutatják. Ez szinte minden motívumhoz szükséges. Így nagyjából. És akkor az elkészült mintánk így néz ki. Ezt az egy ecsetet használtam, láttátok. Sok sikert a gyakorláshoz!